Szép napot kívánok! Az Ingatlanos Tyúkok újabb adása jelentkezik. Én Dénes Tamás vagyok, és szokás szerint Holló Szilvivel, műsorvezető társammal próbálunk az ingatlanos dolgokba egy kicsit mélyebben belekutakodni. Ezúttal egy nagyon izgalmas téma, én legalábbis annak tartom, a lakberendezés lesz a téma, úgyhogy ennek megfelelően Virág Alexandra a vendégünk, lakberendező. Szia! Sziasztok! Hello. Köszönöm, hogy itt lehetek. Csinosan, így ahogy kell, úgyhogy én megint csak jól érzem magam két nővel együtt, viszont ennél sokkal izgalmasabb, hogy segíts már nekem megfejteni, én nem tudom. Mi a különbség a lakberendező és a belső építész között? Igazából mi lakberendezők is készítünk építési, bontási, világítási terveket, mozgatunk válaszfalakat. Ez nagyon fontos. Ugye a belső építész, ő inkább épületszinten dolgozik, tehát nagyobb falakkal például, amiben mi nem nyúlhatunk bele lakberendező. Tartófalakról Így van, beszélünk tartófalakról, illetve statikai dolgokról. Tehát ő inkább épületszinten dolgozik, mi lakberendezők pedig a térkialakítással, a hangulattal, a funkciókkal, tehát már magával az adott belső résszel dolgozunk. Alexandra, mi miatt lehet az, hogy akár még Tominak se, és valószínűleg nekem se volt teljesen egyértelmű, hogy hol válik szét a lakberendező és a belső építész. Ti együtt dolgoztok, vagy az egyik-másik kiegészíti, egymás után jöttök, egymásra épül a tevékenységetek, vagy egyébként belenyúltok egymás tevékenységébe, és a mindennapi embernek, egyébként nekünk is, nem válik szét ez a két tevékenység. Igen. Szerintem a belső építész az nagyon-nagyon hasznos, ugyanis statikailag érti, hogy hogyan áll egy épület. A legtöbb lakberendezőnek ez a fizikai tudása, tehát ő nem jár ki úgy építkezésekre, nem látja ezt a folyamatot. De én azt gondolom, hogy a legtöbb belső építészből lakberendező is lesz, tehát ő ezt így tovább viszi, és ő egy ilyen egyszemélyes csapat lesz, ami nagyon jól tud működni. Inkább egy kicsit fordítok rajta, aztán mondjad, hogyha hülyeséget mondok. Valahol a belső építész egy mérnöki munka. Én azt gondolom, hogy igen, épületszinten van. A lakberendező pedig egy ilyen ízlés formáló jelenség. Ízlés, és szerintem nagyon fontos a funkció. A térkialakítás? A hangulat. Mert azért az nem mindegy, hogy mi hova megyünk haza. Az biztos. Tehát, hogy milyen légkör, hogy az nyomaszt, nem nyomaszt, megnyugtat, tudok-e pihenni, nem tudok pihenni. Tehát a lakberendező igazából ezzel foglalkozik. Sőt, ami jó példát tudok mondani én is itt az ingatlan közvetítésben, tipikus, fölhozom a panelházakat, amihez nagyon sokáig nem nyúltak. 2-3 típusú panelház berendezés volt, tér elrendezés, és az utóbbi időben, én azt gondolom most már 10 évben hozzá kezdtek nyúlni a terekhez. És annyira klassz megoldások vannak, hogy a kicsi terekből nagyobbak lettek, meg olyan jól kihasznált terek, hogy szerintem az egy ékes példája ennek, hogy ti mit tudtok igazából kihozni, mert egy gyönyörű nagyházból azért viszonylag könnyű nagy tereket, meg nyitott részeket, de egy kicsiből, vagy egy nagyon megszokottból valami újat és esztétikusat ma itt kihozni, szerintem az egy csodálatos dolog. Igen. Ugye a lakásoknál ugye nagyon kötve van a kezünk, mert ugye ott a főfalak, tehát hogy igen. Azok adottak. Igen. Most lehet mondani, hogy persze statikussal, meg ki lehet váltani, meg mit tudom én, egy családi háznál lehet, hogy ki lehet váltani egy ígerendával, mindenképpen statikai szakvéleménnyel. Én azt gondolom, hogy panelba a főfalat nem lehet kiváltani. Igen. Tehát, hogy az ott van. Figyelj, hogy néz ki egy megbízásod, vagy megbízatásod? Tehát mi az, amikor akár egy ingatlanos, akár egy magánszemély oda megy hozzá, drága Alexandra, én azt szeretném, hogy... És most eljössz. Van egy igényfelvevő lapom, ezen vannak összegek is, ahol be lehet jelölni, hogy ő mennyit kíván körülbelül erre költeni, mert hogyha egy komplett lakásfelújításra valaki beírja, hogy 1 millió forint, az lehetetlenség kihozni. De tisztában vannak az emberek a nagyságrendekkel? Egyáltalán meg tudja azt ő satszolni, hogy ami az ő igénye, az körülbelül mi attól igár? Szerintem kétféle embertípus van. Aki igen és nem. Igen, nagyjából egyébként meg tudják satszolni. Aha. És akkor természetesen az alapján kell nekem bútort, burkolatot, mindent, tehát akkor így korlátok közé vagyunk azért szorítva. De tehát van ez az igényfelvevő lap, van egy felmérés, tehát pontosan le kell mérni a helyiségeket, vagy hogyha ez egy most épülő ingatlan, akkor az alaprajzot én a programba be tudom importálni, megnézzük, milyen igények vannak, még egy szoba kéne, még egy dolgozó sarok kellene,
konyhánál milyen igények vannak, és akkor ez alapján elkezdődik egy felülnézeti rajz. Ebből elkészítek 2 variációt, és akkor az alapján, amit kiválaszt, az alapján haladunk tovább. Tehát ez mindenképpen egy közös munka, főleg az elején. Tehát így muszáj kommunikálnunk. Magyarul neked azért le kell ülni megbeszélni, hogy Igen, te többször is. mit szeretnél, illetve mi az, amit te ebben benne látsz, ugye? Igen. A legnagyobb probléma az egyébként az, hogy általában nem tudják, hogy mit szeretnének, csak hogy láttam csak valami itt. menőt, igen? Igen, láttam ennél, meg láttam a Ide jó Pinteresten. lenne, pultod, a világításod, szóljuk Nekem ki gondolom a teret. legnagyobb ellenséged a Pinterest, mert ott mindig jönnek a csoda ötletek. Igen, és azt gondoljuk, hogy nekünk van egy 50 négyzetméteres ingatlanunk, akkor nekünk minimum egy 150 négyzetméteres, és abban mindent is szeretnénk belerakni. Ezzel ugye jól össze is nyomnánk a teret, tehát hogy ez így néz ki, és akkor elkezdjük szépen a burkolatokat, kiválasztom, felpakolom a falra, küldök róla, jó lesz, nem lesz jó, variálunk rajta, bútorokat, és akkor a vége egyébként az, hogy elkészülnek a fotorealisztikus látványtervek, a falnézetek méretezve, amiből a szakember tud dolgozni, hogy az a kép attól a faltól hány centire menjen, a konyhabútor, ez 60-as, ez 80, tehát minden elem, az ajtó merre nyílik. Aki nem annyira kreatív vagy vizuális látásmóddal bír, az is, amikor te már elkészíted ezeket a végső kvázi terveket, a bútorokkal, a szőnyegekkel, a mindennel is, akkor szinte látja magát a térbe, és meg tudja ítélni, hogy ő abban jól tudja magát érezni, és szép lesz-e majd akkor, amikor elkészül. Igen. Nagyon klassz dolog, mert sokan nem tudják elképzelni, hogy az a bútor tényleg oda megfelelője, milyen térigénye van, mi tud még mellé menni, mi az a szín, ami a másik textúrával harmonizál. Szóval ezek szerintem nagyon-nagyon jó nekem, dolgok. pláne, mint férfi, nekem mondhatod ezeket. Rád nézem, hogy hát ha azt mondod, hogy neked hatalmas. A piros, az és piros, a a kék, kutya. az, igen, a piros, az piros, a kék, az kék, és a padlizsán, az pedig egy zöldség. Igen. Ja, értjük. Igen. Okay. Igen, és akkor ez a vége, és akkor a végén pedig kapnak egy konszignációs táblázatnak hívjuk. Hogy tetszik van egy? Konszignációs táblázat, a Igen. nagyon szép neve, ez igazából egy bevásárló lista, tehát, hogy ebből a burkolatból ennyi kell, ebből a burkolatból ennyi kell, ez a párnahúzat itt van, Csodás. ez ott van, ez a kanapé itt van, ennyibe kerül, és akkor a végén kijön a matek, és mindent meg lehet rendelni és venni onnan, ahonnan. Én úgy képzelem, hogy neked egyébként marha sok egyeztetésed van, Nekem mert ugye igen. kezdődik ugye a tervezésnél, tehát amikor Igen. leülsz, és akkor előadja neked a megrendelő, hogy én ezt és ezt és ezt szeretném. Erre te azt mondod, hogy lerajzolod, meg, és akkor visszamész, és azt mondja, ezt és ezt lehet ebből csinálni, ugye ez az első lépés. Igen. Akkor a második lépés, amikor azt mondod, hogy ehhez ennyi kell. Igen. Jön a pénz. Igen. És akkor azt vagy elfogadja, megint jön az, hogy vagy elfogadja, vagy Igen. nem. És akkor csökkentsünk, meg hol csökkentsünk, meg mit csökkentsünk. És akkor Ez körülbelül hány egyeztetés, mondjuk egy normál menetben, nem az extrémekben mondom, hanem amikor azt gondolom, hogy egy teljesen jó együttműködésben vagy az ügyféllel, értitek egymás igényeit, akkor ez hány egyeztetés? Sokszor elég a telefonos, vagy egy-egy ilyen e-mailes, hogy ez így ok, mert amúgy nekünk nincsen, legtöbb embernek nincs erre ideje, hogy egyszerű elmondta nekem, aztán legyen kész. Tehát, hogy ez a stratégia. Hát szerintem egy 5 és 10 között. Igen. De azért ez egy olyan 1-1,5 hónapos egy ilyen komplett tervnek az összeállítása, összerakása, amire anyagért megyek, ide megyek, oda megyek, kiválasztom, meg az a helyzet, hogy ez egy kreatív szakma. Tehát, hogyha nekem pont egy olyan napom van, hogy az Isten érse, akkor én ülhetek Értem. ott 12 órát a gépnél, nem fog menni. Tehát, hogy ezt egyébként rajzoljátok, vagy van erre egy speciális program? van erre egy speciális program. Aha, tehát akkor kapunk, magyarul, hogyha én megrendelőd vagyok, akkor én kapok erre egy ilyen 3-dimenziós, vagy nem tudom, Így van. ábrát? Hát egy fotorealisztikus látványtervet, tehát ez teljesen olyan, mint hogyha ezt a falpanelt lefényképeznénk, azt én meg tudom csinálni a programba a fotó nélkül. És akkor ugyanaz, hogy ide milyen párnak kell, ide milyen Hát az elválasztó már a elem. vége. Igen, az már legvége. Az már a felfrissülés. De hogy előtte még igen Igen, de akkor várjátok, elválasztó mert elemek. nekem rögtön jön akkor a következő ötletem. Ha ennyire mindent is látunk, tényleg az utolsó falpaneltől kezdve a szőnyegig A és mosogatógépet ki tudjuk nyitni. Szuper. Tehát, hogy mindent Figyeljetek, látunk. ha ezt Akkor neked így centíznek látjuk, kell, igen. akkor jön az a rögtön, hogy van egy magán megrendelőd, aki a saját lakását, otthonát szeretne. Ugye ez egy típusú Így van. megrendelő vagy ügyfele tud lenni. És akkor jön a következő, amikor vannak azok a kivitelező beruházó cégek, akik ugye akár csak egy családi házat, de lehet, hogy nagyon sok lakást az adott lakóparkban fölépítenek. És hogy azoknak a berendezés, hogy amikor bemegy
a sok-sok tégla és minden építőanyag közé a megtekintő nem tudja magát elképzelni, hogy úristen, ez a lakás nagyon pici, közben 80x négyzetméter. De ha van egy ilyen típusú tervünk, amit oda tudok neki mutatni, akár egy tabletgépen, tehát ez ilyen videós megtekintésben, vagy csak fotókon, akkor az azért nagyon megsegítheti a mi értékesítésünket. Hogyne. Igen. Én végső soron egyébként ezért is gondolkoztam abban, hogy tök jó lenne egy ingatlanos csapathoz kapcsolódni, mert tudnánk segíteni egymás munkáját. Ezzel biztosan. Várjál, akkor az úgy néz neki, szerinted az lenne az ideális, hogy jön az ingatlanos, aki ugye el akarja adni a lakást, vagy a házat, és jössz te, aki meg is tudod mutatni, hogy mit lehet ebből csinálni. Kihozni, így van. Igen. Így van. Tehát akkor magyarul növeled az értékét jó alaposan ennek. Itt a kérdés mindig az, hogy az talán nem is kérdés, hogy növeljük az értékét, persze, és hogy valamit sokkal láthatóbbá teszünk. A kérdés az, hogy jelenleg a magyar piac erre mennyire nyitott, és hogy vajon ezt hol fizetik meg, és ezt hogyan tudjuk úgy összekombinálni, mondjuk akár kettőnk között egy együttműködésbe, hogy ez a jelenlegi piacon egy életképes legyen. Tehát ne csak a saját nem tudom, boldogságunkat csináljuk, mert bennünket már nem kell meggyőzni, hogy ez nagyon jó, hanem hogy egészen egyszerűen hogyan tálaljuk azoknak, akik éppen eladják az ingatlanukat, vagy vásárolnak. Ez egy nagyon fontos dolog. És meg nem jutottunk el oda, hogy még egy nagyon, trendi szó is előjön, ami pedig a homestaging. Így van. Mondd még egyszer, homestaging. A homestaging. Igen. Most csináltam egyet egy hete egyébként. Nagyon melós volt. Másodikra felcuccoltam mindent, mert az egészet én egyedül. Na ez még egy nagyon érdekes dolog. Én szimplán lefordítom, ugye akkor ebből nekem még nem világlik ki semmi. Nem? Akkor elmondjuk, hogy mit jelent ez? Eladásnál nagyon sokat számít, hogyha a lakást felkészítjük. Ez igazából egy stratégiai folyamat, nevezhetjük annak szerintem, hogy a lakás még vonzóbb legyen. Ugye a vevő fénykép alapján dönt. Az esetek nagy többségében, most felhívjam, ne hívjam fel. Hogyha olyan fényképeket és a lakást úgy rendezzük be, hogy az a vevőnek otthonos, akkor sokkal nagyobb eséllyel fog vásárolni, és magasabb áron is. Aha. Itt most gondolok, látom, hogy annyira nincs. Nem, én most itt... Lefordítom a mindennapokra. Például én egy nagyon jó ingatlan, egy családi házat agglomerációba árulok, egy középkategóriás, ráadásul nem is lakják, mert például egy örökölt ingatlan. Tehát nem fogják rendezgetni, nem fogják szépítgetni, úgy, ahogy van. Oké, rád bízzák, hogy itt van ez a... Igen. És ugye én mit fogok ott csinálni? Jön az Alexandra, aki azt mondja, hogy figyelj, valahogy találjuk ki, hogy ez hogy lehet, akár már a fotókon, de ez nyilván már a megtekintések alkalmában is. Egy olyan illat jöjjön, nem csak a szellőztetéssel, hanem maga, olyan textúrák legyenek bevéve, akár egy pléddel, kicsit arrébb rendezni a bútorokat, olyan dolgokat eltüntetni, amit tudjuk, hogy használatban nagyon szükséges, legalábbis az ottani lakónak az volt, de mondjuk egy megtekintőnek az zavaró lehet. Szóval, hogy egy ilyen finomítgatás, szépítése annak, ami jelenleg ott van. Mondok egy tínédzser kifejezést rá, felpimpelitek. Jól hangzik. Na, én meg őt nem ismerem. Igen, ez a homestaging magyarul felpimpelni. Ez a tínédzser szó szerintem, ez nem tudom, mikor volt tínédzser szó. De az a lényeg, hogy egy kicsit új értelmet adtok neki, egy így kicsit láthatóbbá teszitek, egy kicsit felértékelitek, nem tudom szebb szóval ezt megtalálni, de értem. Tehát akkor magyarul egy normális csapattal, te azt gondolod, hogy jobban eladhatóvá válik. Egy olyan csapat, ami például Alexandra. Mindenki jobban eladhatóvá válik. Ahol laknak egy ingatlanban, ott a mindennapi használati tárgyak is ott vannak, és úgy vannak. Ez nem biztos, hogy az új érdeklődőnek az vonzó. Tehát ott biztos, hogy kell valamit finomítani, és ez nem azt jelenti, hogy aznap föl kell mosni például. Tehát nem csupán ezt jelenti. Alapkritérium, hogy tisztaság és rend legyen, de azért vannak itt esztétikumok, amivel növelhető egyébként az értéke és a vonzóvá tétele. Apropó, akkor kettőtöknek szól a kérdés. Vannak olyan új építésű lakások, amit már eleve bútorozva kérnek, és akkor itt ugye az Alexandra ugrik a képbe? Nem nagyon. Nem? Nem fizetik meg, tudod, meg az nagyon esztétikum. Az, hogy egy terven ott van, és attól vonzó lesz, azt nem nagyon kell, hogy megfizesse a vevő. Az, hogyha bent van egy bútor, az milyen minőségű, mennyibe kerül. Tényleg azt szeretné a funkciójában, színében, bármiben. Pontosan. Az egy olyan befektetés lenne a kivitelező részéről, ami nem biztos, hogy megéri, sőt, nagyon sok problémát von maga után. Az szokott működni,
hogy van egy például 6 lakásos társasházban, és hasonló lakások kerültek kialakításra, és van egy mintalakás, ami azt jelenti, hogy azt azért berendezik, de nem azért rendezik be, hogy azzal a bútorral árulják, persze ha nagyon akarja, valaki megvásárolhatja, hanem inkább azért, hogy azt is megmutatjuk az egyéb lakások mellett, hogy el tudja képzelni, hogy egy kanapéval, egy konyha kialakítással, a fürdőszobában a különböző textíliákkal, hogy fog majd az ő otthona kinézni. Ilyen van. Apropó, ha már itt tartottunk, és Szilvi emlegette, a fürdőszoba, a mosdó, ezek mind ezek is hozzátartoznak? Persze. Komplett lakás, minden az utolsó spejz, spolcig. És olyan van, hogy részt kért. Igen. Tehát most mondok valamit, csak a nappalit szeretném. Igen. Létezik. Aztán utána meg majd a hálót. Mert hogy annyira megtetszik igen, és azt a hangulatot szeretné ugye akkor tovább vinni. De hát az a logikus, hogy az egész lakás, nem? Hát igen, de azért egy ingatlan felújítás azért az borzasztó költséges. Tehát a berendezés is, tehát hogy a szakemberek munkadíja, tehát hogy igen. És már bocsánat, de egy lakberendező tud ilyen műszaki dolgokat is, hogy teszem én egy milyen boiler kell abban a lakásba, vagy... Hát én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy én több évig dolgoztam építőiparban, tehát 4-5 évig, én minden nap kint voltam az építkezésre. Most én tudom, de mondjuk aki nem, ő nem valószínű, vagy én tudok itt felhívni, hogy mondj már valamit, vagy tehát a villanyszerelőt, vagy a vizest éppen fel tudom hívni. Nekem ez egy plusz, ez egy szerencse, és én ennek nagyon örülök, de nem vagyok benne biztos, de kérdezni kell, mert egyébként nekem az általános tapasztalatom, ha segítséget kérünk, akkor az emberek segítenek. Tehát, hogy csak nem kérünk? Csak nem kérünk. Nem, mert nem akarunk, meg ciki, meg nem tudom. Én nagyon sokszor telefonálok úgy, hogy úgy veszi fel, hogy segíts már, léci. Tehát, hogy, és segíteni fog, tehát, hogy úgy, ahogyha nekem mondják, én is segítek, szóval, hogy ez egy ilyen varázsszó. Hogy jött neked az építőipar? Akkor itt most egy kicsit felkeltetted az érdeklődésem, hogy abban dolgoztál, mit csináltál ott? Én mindent. Szerintem le tudnék burkolni. Na. Azért az szép, amikor egy ilyen szép szőke csaj leáll, és akkor oda elkezd burkolni. De tényleg, amúgy, hát ez egy családi vállalkozásnak indult, és akkor mindenki egyéni vállalkozó volt a csapatban, és különböző építkezésekről, az most tényleg így történt, aki láttuk, hogy ő jó szakember, például a villanyszerelő, akkor befűztük így, hogy dolgoz nálunk is, és akkor mindenki egyéni vállalkozó volt, mindenki dolgozott külön-külön is, de hogyha szükségünk volt egy csapatra, akkor jöttünk, és akkor így van a villanyszerelőm a Balatonról, a víz meg Érdről. Tehát, hogy így mindenki van mindenhonnan, de így segítjük egymást. Szóval ez egy tök jó Tehát csapat. akkor, ha te egy lakberendezési munkát csinálsz, és mondjuk akár szakember probléma van, azon kívül, hogy te fölhívod és segíti a saját melódat, azon kívül lehet, hogy tudsz is ajánlani, vagy be tudod van. Nyilván ezt tudom, hogy nagyon függ, hogy mennyire leterhelt a szakember, milyen munkái vannak, mert nagyon-nagyon leterheltek, igen. Főleg a jók. Tényleg van olyan szakember, akit fél évre előre már beütemezett munkával láttak el. Tehát például a tök jó neves bútorkészítők 8 hónap utára vállalnak. Döbbenet. Nálunk is most egyébként úgy van így a csapatban, hogy idén már nem nagyon. És az mondjuk egy ilyen 4 hónap. Igen, 4-5 hónap. Azért. Igen. Pedig egyébként a január-február az egy ilyen elég lapos időszak szokott lenni, de szerintem most nem lesz az. Hát azért most ez a 3%-os otthonstartós őrület mindenkit egy picit megbolygat olyan szempontból, hogy szeretnének jobban eladni. Most itt az alkalom, ha már gondolkodtak rajta, aki vásárolni akart, az még jobban megpörgeti, aktívabban, vagy merészebben fog vásárolni. Aki nem akart, az is átgondolja, hogy nem szeretne most váltani, mert talán itt a lehetőség. És ugye ezek hozzák a felújítási munkálatokat, csomó mindent hoz magával, tehát valószínűleg a kapcsolt szolgáltatásokban is lesz egy ilyen az eddigiekhez képes őrültek háza, ahogy mi mondjuk. Mi egyébként az ingatlanpiacon nagyjából egy ilyen július közepe óta érezzük, és körülbelül 2 hete meg agyrém, ami folyik. Igen, de én feltételezem már, bocsánat, és ez Alexandráikra is vonatkozik, hogy ha te hitelt veszel föl, akkor nem biztos, hogy jut pénz arra, hogy egy lakberendezőt is alkalmaz. Vagy hülyeséget gondolok? Én azt gondolom, és nyilván, mivel hogy lakberendező vagyok, de nem csak azért mondom, én azt gondolom, hogy mindenképpen időt, pénzt és energiát takarítasz meg azzal, hogyha van egy ember, aki összefogja az egészet.
és tudja, hogy miről beszél, mert ezzel elkerülöd a felesleges bontásokat, a felesleges átalakításokat, a felesleges stresszt. Az a kérdés ugye, hogy az elején szeretnél-e erre áldozni, mint lakberendezőre és vagy belső építészre. Egyébként ez megtérül, én azt gondolom. És most már egyre nagyobb trend is. Hála az égnek. Igen. Na jó, én most már lebuktatom magam. Igen, én is alkalmaztam lakberendezőt, nem ismertelek még, úgyhogy nem téged. És viszont milyen én megfontolásból? Nekem a megfontolásom mindenképpen az volt, hogy nem tudtam, hogy merre induljak el, és éreztem, hogy valaki kell, aki vezet ebben, segít nekem. És nagyon jó volt, hogy leültünk, átbeszéltük, és hát ő tudott olyat mondani nekem, amire én nem is álmomban nem gondoltam volna. Tehát én most maximálisan kiállok válszélességben a lakberendezők mellett, mert ezt még én sem tudtam. Mert tudnak olyat mondani, tudnak olyat mutatni, ami tényleg eszedbe se jut. Tehát akkor kvázi ott azon kívül, hogy esztétikumot adtok, plusz dolgot adtok, ez talán már nincs mit róla beszélni. Onnan kell ezt megfogni, ezt a történetet, hogy ez meg is térül. Pont azért, mert valaki összefogja, mert hogy sokkal hatékonyabbá teszi időben, energiában, pénzben, hogy ez hozhat is nekik meg hát tudja a megfelelő szakembereket is hozni. Így van. Nem kell nekem utána mászkálni, mert aztán ott el tud veszni az ember. Ez egy bizonyos felelősségátruházás is, nem? Igen, az is. Részemről az volt. Főleg a projektmenedzselés, amikor már el van fogadva a terv, oké, ez legyen, és akkor én vállalok olyat is, hogy rendszeresen kijárok az építkezésekre, oké, mi a kérdés, beszéljük át, sokszor a villanyszerelővel együtt mérjük ki, hogy hol legyen kapcsoló, pontosan. De ezt azért csinálod, mert hogy neked volt egy ilyen építőiparos előéleted, és tudod, és ismered, vagy a lakberendezők nagy része ezt is csinálja? Nem, én azért csinálom, mert hozzászoktattam őket, a szakembereket, hogy együtt mérjük ki, együtt csináljuk. 2, én is megnyugszom, hogy az a konnektor tuti, hogy ott van. Értem. Mert hogy amikor majd készül róla a fotó, vagy jön a tulajdonos, és azt mondja, hogy igen, ez teljesen úgy néz ki, mint a képeken, és én ezt szeretném hallani. Hát akkor ez bizonyos felelősségvállalás a dolgoknak. Tehát nekem ez volt a megnyugtató, hogy nem nekem kell hajkurászni az embereket, és ahogy mondod, az a konnektor úgy van, hogy a rajzon. Így van. Mert a megrendelő azt fogadta el. Igen. Akkor nekem ne legyen fél méterrel arrébb, ha ő azt fogadta el. Szóval, hogy igen. Ebben egyetértek, ez nálunk is így, hogy amit elfogadnak, meg úgy kell a végén. Igen. Én nagyon ilyen katonás vagyok egyébként így. Tehát, hogy annak úgy kell lenni, a fene-fené teszik is, az úgy legyen. De hát neked kell lenni végül is annak, akitől átveszik, Rózsarunak, ugye? Igen. És ki lesz a jó zsaru ebben? Az ingatlanos, hogy min? Ez jó kombó, ez tetszik, mert én mindig a rózsaru szoktam lenni. Akkor cserélünk egy kicsit. Ez jól fog nekem jönni. És most már nem titok, hogy azt is eláruljuk, hogy az Alexandrával mi együtt fogunk bizonyos projektekbe dolgozni, tehát egy picit azért előre szaladok ezzel. Azon kívül, hogy a home staging is csodálatos dolog, de ott tényleg az egyéni eladókat kell meggyőzni, vagy őnekik kell azt elfogadnia, hogy ez hozzáad az értékhez, hogy így dolgozunk mi együtt, plusz szolgáltatással, de talán a beruházók, kivitelezőknél az már standard, hogy van egy látványterv, hogy meg tudják majd mutatni, hogy mi lesz a mostani alapból, vagy falakból, vagy egyszerűen csak a telekből, mert sokszor ugye tervasztalról eladjuk az ingatlanokat, és ahhoz nagyon szükséges ez a látványterv, úgyhogy ez a fő csapás irányunk. Ezen szeretnénk meg hát a lakberendezőnek, ami nekem megint csak egy ilyen fontos dolog volt, tehát én nekem aztán fogalmam nem volt, hogy az ilyen színű kanapéhoz milyen függöny illik. És most már tudod? És ahhoz mi az, amit... Nyilván én ahhoz értek, mondjuk én milyen televíziót akarok, vagy milyen hifi berendezést. Ja, és mekkora televízió, mekkora panel kell mögé. Igen, vagy mondjuk milyen képeket szeretnék a falra rakni, az oké. De hogy ahhoz például milyen tapéta kell, ez is megint egy jó sztori, nem? És oké, hogy te, lehet, hogy azért, mert hogy férfi vagy, és a férfiak ebbe annyira nem szoktak beleszállni, de például a párod, az hogy működött együtt a lakberendezővel? Mert a csajok azért sokszor bele akarnak szólni a színekbe, a formákba, meg én mindenképp ezt a tapétát ide akarom. Hát természetesen tehát ez egy közös munka volt. Aha. Közös ötletelés. Igen, ez biztos, hogy egy közös munka. Bár én azt gondolom, hogy a nőket a nehezebb megnyőzni, ugye? Igen, ugye, igen.
Kimondhatjuk, a nők erőteljesebbek Igen, ebbe, és abszolút. nehezebb őket meggyőzni. Igen, abszolút. Férfiak simában rábólintanak egy-egyre. Tehát igen. akkor Csak elmondhatjuk, hagyjuk hogy békén. ezzel a podcastnál most a férfiakhoz szólunk, hiszen kivitelezők tekintetében is többen vannak a férfiak, és akkor könnyebb őket meggyőzni Abszolút. egyéni megrendelőként Hadd is. kérdezzek rá, hogy mik a 2025-ös trendek? Te mit látsz? Tehát például megy még az amerikai konyha? Szerintem megy, bár sokszor most már kérés az, hogy válasszuk külön. Igen. Kezd megint Igen, Igen. külön igen. konyhás lenni? Nekem most pont volt egy loft lakásom, és mindenképpen külön szerette volna. Én mindenképpen meggyőztem, hogy semmi esetre sem. De most már így beletörődött, meg már úgy tetszik neki, már alakul fizikálisan is a terv, de sokan visszatérnének oda, hogy külön legyen Mi az a ok? konyha. Mit tapasztalsz? Mit mondanak, hogy mi az oka ennek? Hát így a főzés, meg hogy az illatok, meg hogy le van választva, hogy így ez kényelmesebb nekik, azt mondják. Mi az, ami még tudod így általánosságban mondani, hogy új trend a lakberendezésben? Színek, formák, falak? Mindenképpen a natúrfa, natúr textíliák, bézsek, fehér, Halványszínek. halványszínek, az oliva nagyon megy. Bocsánat, te most férfiak olivában vagy ez milyen szín mondjuk? Hát Ez inkább ilyen militari, Igen. keki. ilyen keki. katonás. De akkor mondjuk azt, hogy ez zárnyalat, ugye? Nem, az Nem, oliva az- nem ez Na, az ezt most nem árnyalat. találtam el, jó, ennél picit. sötétebb. Igen, Oké. igen. Arany kiegészítők, bronz kiegészítők. Arany. Igen. Az most már évek óta azt Nagyon gondolom, hogy tartja. nagyon mennek. Tényleg? Igen. Kilincsbe, tehát hogy Nekem nem... eszembe nem jutott valahogy. Szaniterekbe, evőeszközökbe, Közökbe, igen. minden kis apró Kellett kiegészítőbe. kéntően leülnem, már kapom is az ívet. Bronz Aha. nagyon. Igen. Igen. Az egy kicsit talán finomabb. Igen, nem annyira erőteljes, mint az arany, de ugyanúgy kilincsbe, csaptelepbe, fogantyúkba, bármibe. És megy még például a sötét kék bordó, ez a kicsit méreg vagy smaragdzöld, az már nem kezd Annyira kimenni. nem. Ez a természetes, világosabb hatások, Most és ezek. akkor igen, és akkor esetleg annyi benne a sötét rész, hogy mondjuk a fekete például nagyon megy, kilincsbe, még a mai napig szaniterekbe a fekete nagyon-nagyon hozza. Igen. És mennyire választják le a falakat? Tehát, hogy mi a nagyobb tereket kedvelik, vagy pedig még mindig a klasszikus szobák azok, amik menők? Hát igen, most ugye ez attól függ, hogy kinek mekkora ingatlana van, mert nyilván a nagyobb tér az gyönyörű, meg nagyon szépen be lehet rendezni, de mondjuk egy 30 négyzetméteres garzonlakásnál ugye ott már nem választják le annyira a szobát, tehát hogy nem csinálnak ilyen alvó kuckót például. Hanem ott inkább nyitott térként Igen, nyitott működik. terekkel működik a dolog. Egy családi házban ugye én azt gondolom, hogy külön kell szoba a gyerekeknek, külön hálószoba, Külön fürdőszoba? például külön fürdőszoba. Van igény rá? Annyira nincs. Már nincs. Annyira nincs szerintem már most. Tehát a közös fürdőszoba az most már elmegy. Igen. Aha. És Esetleg még a tusoló még- sem, vagy fürdőkád. Hát, hogyha van egy nagy fürdőszobánk, akkor ugye abba tudunk rakni tusolót is, és fürdőkádat is. Egyébként a kádhoz a kisgyerekes családok ragaszkodnak nagyon, tehát azt szerintem az örökké így lesz. És Bele lehet pakolni a gyereket a kádba Hát, egy 15 percre. és igen, akkor el van. nyugi. Igen. Egy plusz WC-hez ahhoz mindig ragaszkodnak, de úgy, hogy két fürdőszobához az már nagyon nem. Szerintem az valami borzasztó költség egyébként, hogy még Igen, mert a egyet. konyha meg a fürdőszoba nagyon magas költséggel Igen. működik most, és egy picit, meg hogy helyigényes is. Abszolút. Meg ugye a víz, meg akkor még ott is feltörni, meg oda is vinni, Ja. meg elvezetni, meg igen. Talán ami a két WC, a mellékhelyiség az, ami mindenképp igény, Igen. azt tapasztalom. Érdekes, hogy én. nekem ez egyébként prioritást élvezett, viszont akkor tényleg leraktam így az államat az asztalra, amikor meghallottam, hogy a konyhabútor mennyibe Igen. kerül. Igen. Nekem a konyhabútor volt az egyik legköltségesebb dolog. Szerintem mindenkinek. Igen. Én azt gondolom. Valóban. És minél nagyobb házban vagy, minél nagyobb konyhafelületed van, minél jobban szinkronizál mondjuk a falpanellel egy hálószoba előszobával, ugye ugyanabból a frontból, Kell. anyagból hatványozott költségek Így van. vannak. Mert hogy Nagyon ugye megemelkedik. még többnyire egy amerikai konyhában pláne látványelemnek számít a konyhabútor, ugye? Hát igen, és nagy. Igen, de egyébként, hogyha valaki külön szeretné a konyhát, akkor ő neki ott számít látványelemnek, tudod, mert hogy ő nézegeti igazából, tehát hogy ott is ugyanolyan drága lesz. És ezek a konyhabútorok, ezek az ilyen IKEA-s cuccok, vagy inkább most már tényleg csináltatják? Csináltunk az áruháznak egy reklámot. Igen, IKEA. Igen?
Tehát még mindig rámennek ezekre a kész dolgokra. Igen. Aha. Hát ez érdekes egyébként. Mi a helyzet ezekkel a szigetekkel, vagy nem tudom, minek hívják ezeket? A konyhaszigetekkel. Hát ez mindenkinek az álma. Én például édesanyámtól folyamatosan hallgatom, hogy ő olyat nagyon-nagyon szeretne. Hát ehhez tér kell. Igen. Egyébként szerintem egy nagyon hasznos dolog. És több helyen, ahol mondjuk kisebb a lakás, akkor a konyhaszigeten oldjuk meg az ebédlő részt. És akkor nincsen külön étkezőasztal, hanem bárszékekkel ott van megoldva a reggeliző, az ebéd, minden rész, mert ugye akkor az asztalnak a helye az megspórolódik, és akkor van sziget, igen. Hadd kérdezzek, városi gyerek vagyok, nagyon látom, hogy most nagyon-nagyon ráfeküdtek sokan arra, hogy azt a kisebb vagy nagyobb erkélyüket is megéljék. Tehát most már az erkély nem arra való, hogy kimész és dohányzol rajta, vagy esetleg egy fél pohár bort megiszol ott állva, hanem látom, hogy berendezik az erkélyüket az emberek. Igen, sok helyen. De ez régen is így volt szerintem. Mármint, hogy a panel épületeknél is, hogyha elmegyünk, sok helyen be van. De van igény egyébként rá arra, hogy lakberendező is rámászon erre a dologra? Szerintem annyira nem. Nincs. Szerintem ott nincs. Mert én már láttam műfüves, nem túl nagy erkélyen egy kisebb jacuzzis megoldás. Nem láttam, ez újdonság. Figyelj, hihetetlen, van hogy minden, miket igen. kitalálnak. Függőágyakat fölraknak meg. Igen. Hát ez nyilván az is benne olyan, van. Olyan, mintha egy ilyen kis mini kertjük lenne, ami otthonos, és próbálják azokat az elemeket használni a műfűvel, ami ugye visszaköszön egy kertből. Szerintem valamilyen motivációja van. Igen, valószínű. Jó. Mi a te álmod? Milyen stílusú lakás, amit úgy egyszer szeretnél a kezét közé kapni, és azt mondanád, hogy na ez. Nekem most ez a loft volt. Én nagyon szeretek ilyen karakteres lakásokat csinálni, illetve amiket még nagyon-nagyon szeretek, az a gyerekszoba. Szerintem az a specialitásom, a gyerekszoba. Nem tudom, az annyira aranyosak, hogy így nem tudom, meddig el tudok vele lenni. A cuki faktor ott azért, igen, ott kiélem magam. Te egyébként elmész különböző ilyen bútoráruházakba körbenézni, hogy ott mik az új design elemek, vagy mik az ötletek? Megmondom őszintén, azért megyek el, mert hívnak. Tehát egy tegnap is kaptam egy design boltból telefont, hogy menjek be, és beszélgessünk, és ígyunk egy kávét, és nézzük meg. Többnyire hívnak. Aha. Igen. És akkor el szoktam menni természetesen, csak hát nekem ugye van egy olyan első kérdésem, hogy a program, amivel dolgozok, az benne van-e az ő termékük, mert én el tudom mesélni, hogy az a lámpa mennyire szép, de ha nincs benne, hát akkor nem tudsz vele dolgozni. Nem tudok vele dolgozni. Tehát ez 3D-s. Tehát, milyen érdekes apróság, és mennyire fontos. És nem tudta megmondani a telefonban a hölgy, mindegy, elmegyek, és akkor ott valakivel majd így beszélek. Itt a vége felé járunk, de bocsánat, az a kérdés muszáj, mert hát ez benne van egy lakberendező életében. Mi az, amire mindig rábeszéled, vagy mindig próbálod rábeszélni a vevőket? Vagy megrendelőket? Arra, hogy az ajzat az kő legyen, vagy járólap, semmiképpen sem parketta a nappaliba és a konyhába. Mert, na most lebuktam nekem parkettát. Parkettát? És ez a trend minden beruházásnál. Illetve most már a parkettát, bocsánat, lecseréltük vinilre. Egy fokkal, Egy fokkal jobb? Egy fokkal. Nekem az a biztos, ami le van ragasztva. Tehát ami ragasztó be van, ragasztva. Jó, de az nem olyan ragasztóval van, az egy ilyen szilópisztolyos ragasztóval van leragasztva. Én azt szeretem, illetve nagyon sok helyen a padlófűtés miatt mondom, mert a hőleadás miatt nem mindegy, hogy mennyit fűt el egy ügyfél. És a kő az nagyon-nagyon jól tartja télen. Jó, hát akkor ezek után... szakmázok. Nem baj, ezért hívtunk ide. Megvan az oka, mert a kivitelezők meg azért mennek a meleg burkolatok felé. Nem is csak az, mert most már használnak nagyon minőségieket, könnyebb hozzányúlni, nem kell rombolni, mint a hideg burkolatnál. Tehát ez viszonylag erőteljes okuk. Igen. Csajok, itt a műsor vége felén sok sikert kívánok nektek az együttműködéshez. Köszönjük szépen. Most már tényleg csak az a kérdés, nagyon rövid választ kérek mind a kettőtöktől. Mi az elvárás egymással szemben? Szilvi? Szerintem nem is egymással szemben van, mert az a stílus, hogy Alexandra úgy fogalmazta, hogy katonásan, én is szeretem, ha rendben van, határidő van, az van, tehát én is ehhez igazodok, pontosan azért, mert én mindig valaki között vagyok, és ezt tőlem számon kérik, és nem szeretek úgy nem megfelelni, hogyha a másik nem tud. De ebben nagyjából egyezünk, de nyilván ez a próba hosszú távon. Inkább azt gondolom, hogy a piac felé, hogy tudjuk azt átvinni érvekkel és mindennel egyetembe, hogy ez egy fontos elem, és valahol be kell építeni.
akár a költségeket, akár ennek az elfogadását, és hogy egy idő után igény legyen ez a közösködés, és hogy van egy lakberendező a rendszerben, és annak a munkája is beépüljön. Alexandra? Én nagyon röviden, én azt szeretném, hogyha Szilvi egyszer úgy hívna fel, hogy azt mondaná, hogy az ügyfél az első pillanattól otthon érzi magát ebben a lakásban. De akkor már túl vagyunk a melón. Túl vagyunk a melón, igen. Így legyen, így legyen. Legyen így. Nagyon szépen köszönöm mind a kettőtöknek. Virág Köszönjük. Alexandra lakberendező Köszönöm. volt a mai vendégünk, mi pedig Szilvivel várjuk Önöket természetesen, illetve benneteket legközelebb is ingatlanos témákkal, hiszen az ingatlanos tyúkok továbbra is vár mindannyiótokat a YouTube-on.